Ice Cream Disco TV Show! Munka, kacagás. Sziasztok, Glamour olvasók! Itt vagyunk a Glamour Beach-en. Gyertek ti is, puszi! Pontosan csak a Glamour kedvéért jöttünk ma ide. Ice Cream Disco TV Show. Hello, sziasztok! Kellemes délután mindenkinek, ez szerencsére meg is van. Gyönyörű időnk van, úgyhogy azt gondolom, hogy egy fantasztikus délután tölthetünk majd itt együtt a Coke Clubban, a Glamour magazin és a Sunflower jóvoltából a Glamour Beach Partyn. Excuse me? Már második éve jelenik meg a Glamour Beach külön számunk, ami egész nyáron a standokon és a strandokon van. És az ötletünk onnan jött, hogy ezt megünnepelendő összehívjuk a Glamour olvasókat egy nagy partira, ez a Glamour Beach Party, ami itt van a Coke Clubban. Mindig azokat az új lehetőségeket keressük, amikor sok-sok fiatalt lehet hozni a Coke Clubban, és a Glamour ilyen szempontból azt gondolom, hogy teli találat, mert nagyon sok fiatal lány jön le, ami vonzza a pasikat. But I am not good. 10 éve járunk ide a Coke Clubba. Ez a legjobb hely Magyarországon, és ráadásul közel van Ausztriához. Glamourt igazán a párom szokta vásárolni, én kuponfüzetet szoktam belőle általában kiszedni, mert az alapján megyek vásárolni, és ez arra időzítek általában, amikor kellenek a dolgok, akkor általában összekötöm ezeket a Glamour napokkal, és akkor szoktam ezeket megvásárolni, amiket amúgy kinézek egy hétköznap. Köszönjük, Glamour! Köszönjük, Glamour! Ne feledjétek el, az sem, hogy egész nap a Glamour sarokban hátul ott a hűs, fás árnyékos ligetben klassz kis aktivitásokkal várunk titeket. Többek között a Sunflower szakemberi egész nap kényeztetnek titeket. Látom, ilyen kis szerencsekerék aktivitással is készültetek, lelkesen pörgetnek az emberek, milyen ajándékokat hoztatok? A saját termékeinket hoztam. Gondolom, hogy a legfontosabb, hogy kipróbálják az emberek a termékeinket. Rengeteg program van itt, nekem feltétlenül most a hula-hoop verseny tetszik, tehát olyan ügyes lányok vannak, hogy egyszerűen csak ámulok, valaki a lábán 3 karikával pörgeti. Hát én 5 éves korom óta hula-hoop karikázok, imádtam mindig, és hát egy olyan 35-tel biztosan tudok. Hopp! Nem hiszem el, pedig olyan stabilnak tűnt a mozgásod! Aki megnyerte a hula-hoop versenyt, 100 000 forintot vihetett haza. Én nagyon örülök neki, biztos ruhákra fogom költeni. Glamour Magazine is the best magazine around the world. Everybody wants to be Hollywood. The fame, the vanity, the glitz, the stories. One day I'll become a great big star, you know, like the Big Dipper. Együtt a Glamour Online és az Elite Model Look keresi a jövő magyar topmodelljét. Like 90210, just imagine my face in the magazines. People analyze. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel a színpadon a Schwarzkopf Elite Model Look Presented by Glamour elődöntős lányai. Gyertek, lányok!